Nagyon tetszik neki, mert ritkán nevet hangosan, nagyon. Dávid, mondjál neki valamit. Megsimogatod, de csak óvatosan. Úgy. Luci, igen, Luci. Szokás szerint a délked kezdeményezőként. Aranyos, nézd, a kislány is megsimogat téged. Igen, csak neki ez még kisebb bonyolultabb. Boribuc. A második ma olyan kemény, hogy csillagokat látsz. Boribuc. Szóval nagyon kijelölted magad. Ki az? Megismertem. Kivilágítják agyadat. Cheese. Cheese. Puszit adsz neki egyet? Adsz egy... Ajaj! De aranyos volt, jó puszit. Ja, ügyes voltál. Nem adok ki. Már nem adsz Hoztam többet. neked vizet. Elfogyott a puszit. Vizecske?